Üdvözlöm Önöket a 20 éves A38 hajón. 20 éve vagyunk úton, ezzel a kulturális erőddel, amelyik az álmainkat hozza, hordja, viszi, és mi folyton megvalósítjuk őket. Ismerjenek meg minket, tartsanak velünk! Volt egyszer Bognár Attila, aki ezt az egészet kitalálta, hogy egy alternatív kultúrházat kéne létrehozni Budapesten, olyat, ami magánkézben van, ami független mindenkitől. Nyilvánvalóan a tartalomfejlesztés az Attilának a feladata volt, és akkor ebbe a baráti körbe tartoztunk mi ketten egy harmad résszel, akik a tervezést, tehát a tárgy létrehozásába tudták a tudásukat beleadni, és a harmadik társunk pedig egy gazdasági szakember, aki pedig az egésznek a pénzügyi konstrukciójáért felelt, és így állt össze ez a tulajdonosi struktúra, és a mai napig ez így is van. Itt volt a hajó oldalán 4 betű, a 4 alapító: Attila, Péter, Laca és Mili. Ez ott van 20 éve, és ez a 4 ember még itt van. Tínédzser koromtól foglalkoztatott a hazai zenei élet. Rádai Klub, Almási Tér Klub 2000, majd a Bahia kiadó. A kiadó 150 címnél többet kiadott a 90-es években. Az volt a feladat, hogy megmutassuk, hiszen archiváltuk a 80-as éveket, és megmutassuk, hogy mi lett belőlük a 90-es években. Rengeteg külföldi meghívásunk volt, Japántól az Egyesült Államokig. Végül mindenki azt kérdezte meg, hogy meghívtak minket mondjuk Japánba, és a meghívó megkérdezte, hogy mit lehetne Budapesten csinálni. És mi nekünk nem volt házunk a hazában. Párizsban kaptunk egy lehetőséget, hogy egy hajón a Bahia bemutassa magát, többek közt a Fonóval egyébként és a Tilos Rádióval. Ennek a neve Batófára mai napig üzemel, és ott láttam ezt, hogy létezik egy ilyen, hogy egy hajón úszókultúrház. Körbejártam a lehetőségeket, és a Városházán is próbálkoztam, hogy lehet egy ilyet engedélyeztetni. És mondták, hogy ők már itt vannak 10 éve, de még senkinek nem sikerült. Először a Duna-Rajna-Majna csatornán használatos uszályokkal kísérleteztünk, aztán Szabó Endre hajótervezőnek az ötletére indultunk el kelet felé, ahol szélesebbek a zsilip méretek, és nagyobb testű hajókat építenek, és aztán így találta végül is Szabó Endre ezt az Artemox 38 jelű hajótestet, amit megvettünk, és aztán átalakítottunk. És Ócskavasárba lehetett megvenni a testet. Amikor megvásároltuk, akkor fölmértük ugyan, de hát lehetetlen volt olyan mértékig átvizsgálni, bebújni minden zugba, hogy ezeket a rejtett hibákat észrevegyük. Az nem tűnt föl Izmailba, ahol vettük a hajót, hogy a bordáknak a héjlemezhez kapcsolódó része teljesen el van rozsdásodva. Úgyhogy körülbelül 140 bordából ki kellett cserélni a 70-80-at. Ez a munka az nagyon érdekes volt mérnöki szempontból, mert ugye itt hajótervezőkkel kellett együtt dolgozni, illetve nem csak hajótervezőkkel, akusztikusokkal, és nagyon sok szakma feszült egymásnak nagyon sokszor, ez mérnöki szempontból egy nagyon érdekes kihívás. Ez még működik, azt a mindenit. Megérte kínlódni a pántokkal. Ezt az ajtót, ezt kifejezetten ide terveztük.
és ez egy szabadalmunk volt valamikor. Az, hogy milyen kihívásokkal álltunk szembe az elején, annak szerintem 30-40%-át láttuk először. Szeretnénk, ha közvetíteni lehetne koncerteket. Ja, ha már rögzítünk, akkor legyen stúdió minőségű felvétel. Csak hogy a hajó egyik végén toppantunk, és az egész hajó zeng, az azt jelzi, hogy a szerkezet nem alkalmas önmagában a hangszigetelésre. Ja, és van egy nagyon jó étterem a tetején. Az étterem felől a székek tologatásának a hangja ne jöjjön le, a koncertteremből pedig a szubbasztus ládáknak a remegése és a közönség ugrálása. A légcserét ebben a légtérben, ami a koncertterem, meg kell oldani 750 emberre, vagy valami hasonlóra volt ez kitalálva. Ezek a gépek azért zajosak. Ha elhúz egy hajó mellett, akkor az ne haladszódjon be. Meg lehet csinálni, csak ennek az az ára, hogy nagyon nagy tömeget és ilyen különleges szerkezeteket kell beépíteni. És itt jön a képbe a házban rendszerrel, azt kell elképzelni, hogy van egy doboz, és akkor a dobozon belül, tehát a házon belül van egy másik doboz, és a kettő között minden irányban rugalmas támasztások és függesztések vannak, hogy minél kisebb legyen a csatolás a két szerkezet között. Az összes infrastruktúra, amikor itt nem volt semmi, az egyetemnél volt meg. Áram is ott volt, víz is ott volt, telefon is ott volt. Nekünk a mi költségünkre bányászokat kellett hívni, akik lementek nem tudom hány méter mélyre, és együttesen onnan kellett átfúrniuk egyszerre a felső és az alsó rakpartot, hogy ezek a kábelcsatornák valójában kialakuljanak. Nagy tél volt, zajlott a jég, és a hajó megbillent. És akkor egyik hétvégén mentünk ki az Andorra felmérni, hogy hogy fogjuk ezt az egész betonöntést megcsinálni, és ott szembesültünk vele, hogy basszus, mi a vízszint? Tehát hogy fogunk mi itt önteni egy sík betont, amikor így áll a hajó? Ez olyan, mintha egy épületet folyamatosan földrengés érne, és úgy kell tervezni, hogy állandóan mozog. Az a nehézség jön hozzá, hogy a Duna az állami tulajdon, az alsórakpart fővárosi kezelésben van, a felsőrakpart kerületi kezelésben. Mindenki nagyon örült, hogyha fúrhatja az egyik a másikat, és ez meg is testesült egyébként ebben. De a legnagyobb rémálom mindig ez a tömeg volt, tehát hiába nem tudom hány ezer tonnát tudott ez a hajó követ szállítani. Az, hogy elkezdtük beépíteni, és akkor az építészek mindig hozzátettek ezt, azt. Kivágtunk belőle körülbelül 200 tonna vasat, ami ócskavas lett, és beépítettünk durván 400 tonna vasat. A ráruházott tisztségnél fogva ezt a hajót A38 névre keresztelem. 1, 2, 3! Itt állt a hajó készen, az egész legénység arra fele nézeget, hogy na, mi a tartalom, mi lesz a program. Tehát óriási felelősség az ember ilyenkor mindenfele elkezd kepesztetni, hogy mi legyen. Nekem az volt a problémám elég sokáig, hogy a magyarok, akikhez ez a méret passzolt, volt azért más alternatívájuk, mint a hajó. Engem ez a külföldiek felé fordított, hogy nézzük meg ott, mire megyek. Az ember belefut egy még nagyobb problémába tulajdonképpen, amire nem kap magyarázatot egy csomó ideig, hogy
vajon miért nem válaszolnak. Az igazság az az, hogy senkit nem érdekelt. Budapesten egy hajó, egy klub, amiről soha nem hallottak, és én itt vartyogok valamit, hogy ez kéne, meg azt kéne. Aztán rájössz, hogy meg kell venni a kicsiket ahhoz, hogy közepeseket kaphassál, akkor megveszel olyan kicsiket, amiket nem is szeretnél, de talán azt várod, hogy ettől megnyílik valami út, és ebben nem tévedtem túl nagyot, hogy meg kellett venni egy csomó mindent ahhoz, hogy megkaphassuk aztán azt is, amit mi akarunk. In Norway, the freezers are big and the stoves are small, probably because we go hunting all the time. Yeah. But like in other countries, like here, the freezer is very small, but the stoves are... Yeah, and people starve all the time here, I think. Kezdesz mondjuk ajánlatokat is kapni, kezdesz elég jó ajánlatokat, vagy nagyon jó ajánlatokat. Tehát kezdesz annyi ajánlatot kapni mennyiségileg, amiben a hét minden napjára jut valami szuper jó. A wonderful tour bus. Unfortunately, it's purple. Well, Billy and I wanted it to be red and white because we're Gooners, we're Arsenal fans. But all our bus drivers refused to drive a red and white bus. Az egy óriási előny ez a hajó, olyan értelemben, hogy nagyon szeretik a zenészek, és nagyon mindenki különlegesnek tartja. Ide nagyon kellemesen be lehet rendezkedni, és nincs, tehát van egy olyan közös hely, ahol van saját pultosuk, tényleg nagyon kedves velük a stáb, van egy színpadmesterünk, aki figyel rájuk egész nap, ugye saját éttermünk van, ami amúgy nagyon nagy fegyvertény. Tehát igazából a zenész, hogyha már evet ivott, onnantól nagyon sok minden nem ronthatja el a kedvét. Ugye ez egy kőszállító uszály volt annó. Ez volt a 38. Artemovsk típusú hajó, tehát azért lett ez is Artemovsk 38, A38, innen a név, de ezt az eredeti mi voltát és az ahhoz kötődő dizájnt, ezt mindenképpen szerettük volna egyrészt megőrizni, másrészt meg hát továbbadni. Hát tulajdonképpen gyakorlatilag az összes piktogram, ami van a hajón, az hozzám kötődik, meg van még egy-két grafikai dolog, tárgyi apróságok, mint például ezek a bejárati kilincsek, ugye ez egy 16 tonnás sekli, ami azt jelenti, hogy 16 tonna teherbírású, hát sekli, az így néz ki. Kihúzod, és beakasztasz kötelet, és visszacsavarod, ez egy sekli. Hát én nagyon szerettük volna ennek a hajónak az eredeti szellemiségét azt tovább vinni, és jött egy pár ilyen gondol, sok ilyen apróság van a hajón. Egyébként, ami a régi hajó voltából, az azon megtalált tárgyakból került tulajdonképpen újrahasznosításra, és viszi tovább a hajónak a hajó jellegét. Tehát a koncerteket tudtunk szervezni, lebonyolítani, jöttek a jobbnál jobb produkciók, és nagyon élvezték, hogy a hajó egy ilyen speciális, jól működő dolog. De a Cabán Gyuri és a Pálos Gyuri nélkül valójában nem lennénk azok, akik, ők és a tanítványaik megtanították a hajót televíziózni. Egyrészt az volt itt az egyik nagy kihívás, hogy hogyan tudunk professzionális minőségű koncertfelvételeket, tévéműsorokat gyártani minimális stábbal és olyan technikával, ami nem eleve dedikált ezekhez a produkciókhoz. Olyan fiatalok jöttek szóba stábtagként, akik vagy a filmjeinkben korábban gyakornokként vagy valamilyen beosztásban szerepeltek, vagy pedig tanítványaink voltak valahol táborokban, egyetemeken, középiskolában. Mindenféle nehézséggel szembe kellett néznünk.
Tehát az, hogy alacsony a belmagasság, vagy éppen a közönség között kell lerakni a kamerákat. Ettől függetlenül azok között a körülmények között is volt lehetőség minőségi munkát végezni. Az egész folyamatot követhettem, és ma van öröm látni, hogy ez a hajó még mindig van. Nekünk tulajdonképpen mindig az állt jól, vagy az lett a mi profilunk, mondjuk így, amikor a kicsibe meglátni a nagyot. Tehát amikor éppen jön föl egy zenekar, és tudod, hogy az jó lesz. Pont itt az A38 egy hatalmas nagy löket volt nekünk, hogy megalakultunk, és ugye egy évre rá, ugye most márciusban, tehát még ebben az évben volt az első 38-os bulink, és tényleg 800 ember ott tombolt, és ezt persze nagyon sokat köszönhetünk azoknak a zenekaroknak, és akikkel együtt játszottunk, de az hatalmas érzés volt, hogy felmegyünk, és akkor mindenki a mi nevünket ordítja, és tombol a zenénkre. Nekem a pengető! Nekem! Légy nekem! Nekem a pengető! Itt volt Tycho, volt Szent Vincent olyan években, hogy vagy még abban az évben, vagy a következő évben már a szigeten volt. Sok tízezer ember előtt. Tehát, hogy ez azért nagyon fontos nekünk ugye a nézőszám, mert akkor így a promótereknek egy nagyon specifikus pillanatban kell elkapni azt a zenekart, amikor még el lehet hívni. Tényleg volt nálunk Emiliana Torrini, tehát ő is például ez egy nemzetközileg ismert előadó, és ő is befért ebbe a méretbe. I do remember the camera in front of me flying and recording us, and I do remember the good vibes of the boat. Hi, nice to meet you here in the ship. Hey, nice to meet you. It's a beautiful place, by the way. It's a very nice place, very sophisticated. Really? Yeah, playing on a boat, yeah, right. It's a club in a boat, I never saw that before. Really? There is a club in Paris which is the same. What is which has the Paris? same What's conception. Paris? – 15-20 évvel ezelőtt nagyon fontos volt, hogy valós kézbefogható plakátokat készítsünk. Azonnal vizionálni kellett, hogy ez a test a Dunán, ez a fémtest, ez a nagyon rideg, de mégis nagyon személyes, szerethető testet, hogy lehet vizuálisan segíteni, támaszt nyújtani neki. Nem tudtam másra hagyatkozni, támaszkodni, mint a saját belső világomra. Tehát mindenképpen egy ilyen fiatalos, nem tudom, ironikus, humorizáló, jókedvű tulajdonságok. És erre építkezve születhettek meg ezek a kollázsos megoldások. Hogyha az adott fellépőnek volt bármilyen fotója, azt körbevagdosni, és egy geometrikus háttérrel, vagy vonallal, vagy bármilyen vágással egy új kompozíciót alkotni belőle. Azt lehet mondani, hogy egy héten úgy nagyjából 3 plakátot kellett elkészíteni. Több száz plakát készülhetett el, több tucat kiadvány. Így mentek a plakátok. Tudtunk olyan plakátokat létrehozni, amivel sorba elnyerhettük az év kulturális plakátja díját, ha jól tudom, 3-szor vagy akár 4-szer is, illetve egy olyan közönsége is alakulhatott ki a hajónak, ahol még mind a mai napig visszahallom, hogy igen, a hajó plakátjai.
if we anticipate looking at the planning, you know. Say, oh, this one will be good. This one will be good. We feel like home. Yeah, especially Feels like the home. A38. Nagyon sok olyan zenekart néztünk meg itt, amit sehol máshol nem lehetett megnézni. Külföldi zenekarokról beszélek, de kisebb külföldi zenekarokról. Then we get to play in this huge venue, which has like a lot of memories, and there are so many good artists that have already played here. Amikor először megjelent a hajó a színen, akkor azért mindenki oda volt azért, hogy úristen, végre egy olyan hely, ahol világszínvonalú hang, tehát hogy nem kell elmenni Bécsig ilyen hangzásért. Elmúlt 10 év, rengeteg munka, siker, feszültség, nehézség, és egy hihetetlen díj vagy kitüntetés, hogy a Lonely Planet a világ legjobb klubjának titulálta az A38 hajót. Ekkor úgy éreztük, hogy egy icipici szünetre volna szükségünk. So many ways, so many ways to love. So much love for one heart to try, to try. Az, hogy az első 10 év mondjuk olyan nehéz volt, tehát az egyenesen 10 év stresszre le lehet fordítani. Aztán még ezzel járt mondjuk 2 jó kiadós kiégés, ami meg az intenzitásból fakad nyilván. Ez egy koncert volt, amin egyszer csak megértettem, hogy nem azért volt rám olyan nagy hatása, mert iszonyú jó volt, és iszonyú őszinte, és hogy az őszintesség mennyire hiányzik a rockzenéből, ez igaz, hanem azért, mert totál ki voltam égve, és valami reménycsíraszálba lehetett kapaszkodni, ami újra ehhez a munkához visszahúzott engem, mondjuk így. Ez volt a Benjamin Clementine-nak a koncertje Groningenben. Cause all I truly have is a tongue and song. Egy őszinte szót hallottam, és egyben egyébként vissza is adta a hitemet az egész munkámban, tehát ez ezért volt fontos. Megmaradhattam egy olyan világba, amiben szocializálódtam tulajdonképpen. A zene, a barátok, a koncertezés. Nekem ez egy nagyon megnyugtató közeg. Itt érzem magam otthon. 150-200 ember kell ahhoz, hogy ezt a mennyiségű munkát, amit keletkezik, azt biztonsággal el tudjuk látni. Nagyon tudatosan úgy kerestem az embereket, hogy a legjobbjai legyenek annak, amit csinálnak, és akkor nekem egyáltalán nem kell ugye ezzel foglalkoznom, tehát megbízom nagyon bennük, de az alapmag az gyakorlatilag az indulástól együtt dolgozik. Nem titkolok semmit. Gyertek be! Remember, I've chosen this one. Out of 100 lives, I feel like trash, but it's fine. I can work it out on a different stage I get on every night. I don't need to be so right. Hard to trust this life. Boy, I've really tried, but it's so hard to trust this life. Oh, oh, I love you till the day I die. This magical world goes to waste outside.
Egyébként a hajón, hogyha körbejársz, akkor azt látni, hogy nagyon szűk tereink vannak, amiben gondolkodunk. Nagyon bonyolult olykor raktározni, vagy eltenni dolgokat. Ha a zenekar mondjuk itt szeretné hagyni a a backline-ját, a cuccait, koncert után. Tehát ezekre nincsenek terek. De ez is egy olyan fura tere a hajónak, a légkondigép mellett a szünetmentes rendszerünk, és a stúdió berendezéseit azt például a női WC-be tudtuk elhelyezni. A volt női WC-ben. Ez a hajónak a légkezelője, ahol a koncertterem erősítői vannak, a koncerttermi hangosításnak az erősítői, meg a fénytechnikának a karbantartós műhelye van. És ez a hajónak az irattára, irattár. Ez meg itt az előkészítő konyha volt, de most már nem az előkészítő konyha, hanem az úgynevezett harmadik vezérlőszobának a hozzánk közelebb lévő kétharmadában pedig megjavítunk mindent. Itt van a karbantartó sarok. A vágószobában vagyunk. Ez egy utómunka stúdió, itt készülnek a hajó saját gyártású koncertfilmjei, pontosabban az utolsó simítások. Lázi Dóri kolléganőm ott készíti most azt hiszem a technikusok beosztását is. Ugye elindult az élet, és itt a zene mellett a képzőművészet is megjelent, és nagyon sok kiállítást szerveztünk a hajóra, és hát nem tudtuk máshol, mindig az étterembe kellett ezeket megszervezni, és nagyon zavarta az étteremnek a működését. A másik oldalon meg ugye nem volt elég irodafelület az eredeti hajón, és akkor ebből született az ötlet, hogy mi lenne, ha egy önálló kiállítóteret hoznánk létre, és akkor már ebben a hajótestben oldanánk meg az irodahiánynak a pótlását is. 2009-ben volt egy nemzetközi EU-s pályázat, nem Magyarországon dőlt el valójában ennek az elbírálása. És amikor ezt a pályázatot írtuk, jöttünk rá, hogy az a 7-8 év, amit referenciaként összegyűjtöttünk Európa és világszerte, az nagyon jól kamatozott ennek az elbírálásánál. A nagyhajónál megtanultuk, hogy ezeket a görbefelületeket lekövetni fémlemezzel, az tonnája pont 2-szer annyiba kerül bedolgozva, mint egy sík felületnek. Tehát nyilvánvaló volt, hogy megpróbálunk akkor sík felületekben gondolkodni, mert 2-szer akkora tárgyat tudunk ugyanabból a pénzből létrehozni. Arra gondoltam, hogy itt tényleg közönséget kell nevelni, mert az emberek annyira gyakorlatilag menekülnek a kortárs művészet elől, rettegnek tőle, miközben hát ez számomra evidencia, hogy a kortárs az a legközelebb nyelv hozzánk, tehát hogy azt kéne a leginkább értenünk. Egy kicsit ezt ilyen missziónak éreztem, hogy olyan jó lenne, hogyha elkezdenénk beszélni a saját nyelvünket, tehát hogy nem akarnánk mindig valami múltat idézni, vagy valami utopisztikus jövőképet felállítani. Itt megtörténtek olyan pillanatok, amik valójában nagyon ritkán tudnak megtörténni, mert vagy a sznobéria akadályozza meg, vagy azért, mert az underground nem áll szóba kvázi elit művészekkel, vagy a tudomány nem közeledik a képzőművészethez, mert nem érdekli. Pont attól, hogy mi nem kereskedtünk a képekkel, nem adtuk-vettük a képeket, ezért volt egy érthető nyitottság a művészekben is,
Egyébként a galeristákban is, mert tudták, hogy ebben nem fogunk konkurálni egymással, és a gyűjtőkkel is, akiket ismertünk. Az A38 időszak alatt is 100 kiállítás jön ki erre a 11 évre. És azt is úgy nagyságrendileg megszámoltam, hogy hány képzőművésszel működtünk együtt, az 70 alkotó. A kiállítótér azon kívül, hogy rengeteg kiállítást volt benne, ezen kívül nagyon jó koncerthelyszín is volt, zenei produkciók is voltak itt. Dalszerzők, akkor komoly zenei koncertek, kortárs zenei koncertek, zajzene például, olyan jazz koncertek, amelyeknek a közönsége szűkebb, hogy nem a koncerttérben, vagy pedig fönt a tetőteraszon kelljen ezzel lenni. De mind akusztikailag, mind ugye kialakításában ez egy nagyon exkluzív helyszín volt. A jazzfesztiválok voltak itt, ahol kifejezetten erre a térre készült művek is elhangzottak. Rossz korban, rossz helyen, inkább nem emlékezem, nem kívánt, nem remélt. Úgy jött ki a nyomdából, hogy a külső borítónak a gerincére nem az volt írva, hogy Bartis Attila a nyugalom, hanem az volt írva, hogy Bartis Attila, Bartis Attila. A kiállító tér a zenei és a művészeti kiállításokon kívül nagyon sok olyan egyéb kortárs művészeti ágnak is helyet tudott adni, mint amilyen például prózai eladások. Több mint 50 író, költő volt, aki szerepelt a kiállító térben nagy sikerrel. Slam poetry előadások voltak, és olyan performanszok, amelyek a művészeti ágakat összekapcsolták egymással. Úgyhogy ez egy olyan remek tér volt, amely komplexen volt képes kezelni ezeket a művészeti ágakat. Music is, like most art, a salve to the universal wound. So in a sense, I'm hoping with my music to impregnate you, but then also abort the disease from your body. Check. Just take him down. I need him a bit here, but not as much. Csinos a két hak, nekem is tetszik. Azt hiszem, én még sosem untam a saját dalainkat. Egyetlen egyet se. Sose gondoltam, hogy ja Istenem, már megint el kell játszani. Hanem arra gondoltam, hogy míg mások az ólombbányában dolgoznak, addig én a saját dalainkat játszom egy színpadon, és ennek örül egy csomó ember. Egész életemben is ez volt a problémám, hogy sohasem tudtam eléggé Lennonos számokat írni, meg egész Lennonos lenni, tehát szemüveges vagyok, akkor egyértelműnek tűnt, hogy olyannak kell lenni. De közben meg, amit a Lennon egyedül csinálta, az meg nem is olyan jó, mint amit a Beatlesben sikerült közösen létrehozniuk. Szóval igazából szerintem minden Lennon vágyik egy McCartney, és minden McCartney szeretné a saját Lennonját megtalálni. Az első időszakban, az első 10 évben koncertfilmeket készítettünk, kezdőfőcímtől végefőcímig. A film sugárzási jogait adtuk át a televíziónak. 10 év után a Panorama Stúdió pont ezért épült meg, amikor a Petőfi TV projekt terve, mint olyan felmerült, akkor a Hajót kérték föl arra, hogy ehhez a technikai bázist, kamerákat és személyzetet biztosítson. Amúgy is érdekes volt az Orterasznak a felújítása, és akkor jött az igény, hogy egy panoráma stúdiót kéne létrehozni. Mi lenne, hogyha ott egyszerűen lábakra állítanánk, ilyen póklábakra, ugye ez azért van, mert oda tettük a lábat, ahol volt alatt a borda. És lett egy ilyen teljesen furcsa, ilyen köbüki, olyan, mint egy ilyen holdra szállt tárgy. Gondoltam, hogy egyszer az életemben született. Nem egy szabadságharcosként tekintek magamra, hanem
egy jó minőségű kulturális intézmény vezetőjeként. Az befolyásol, hogy értéket hozzunk létre az adott keretek között, ami az életben ki van jelölve. És a kereteket nem tudod egyértelműen saját magad meghatározni. Itt készül a Petőfi TV minden esti élőadása friss. Ez gyakorlatilag a hét minden napján van, szombaton egy kicsivel hosszabb, másfél órás adás van, ami innen van. Ez egy 6x6-os kis stúdió, amelynek annyi a különbsége egy normál stúdióhoz képest, hogy üvegek a falai. A Petőfi TV az egy magyar televízió által üzemeltetett csatorna, aminek mi felületet biztosítunk. Ott tartalmi kérdésekben semmilyen szerepem nincsen, vagy szerepünk nincsen, és ez így helyes. Én vagyok a Petőfi TV csapatának a főszerkesztője. 2005-ben voltam itt először, akkor 16 éves voltam, akkor kezdtem el járni azoknak a kedvenc zenekaraimnak a koncertjeire, amelyek miatt aztán ez lett az egyik kedvenc budapesti szórakozóhelyem, most meg már a munkahelyem is. Koncertműsoraink mindegyike ad egy képet a hazai könnyűzene jelenlegi helyzetéről, vagy egy jelentős szeletéről, mondhatjuk így. Másrészt pedig ezek a tartalmak később egyfajta korlenyomatként visszakereshetők is, és működnek, tudnak majd egy új értelmet is nyerni. Amikor ráléptem arra a hídra, akkor tökre vettem észre. Szóval, hogy most az Adom a dalodnak a felvétele zajlik éppen, ez keddenként van, minden kedd délelőtt van, és ez egy olyan műsor, amelyik az MTV-nak a saját formátuma, hogy zenekarok adják egymásnak a számokat, és mindig más zenekar játsza el az adott zenekarnak a számát, aztán továbbadja a következőnek. Szia Álmos! Szevasz, szia! Álmos, aki a fényekért felel egyébként. Egy stabilan, jól működő televízió tud itt lenni az a 38 hajón. Ezért is különleges, hogy ez egy szórakozóhely, és egy tévé, rádió is egyben, tehát egy abszolút egy tartalom előállító intézmény. The music is in the notes we don't play. It's in the silences in between. Azt a kultúrát mutatjuk meg Budapest számára, ami tulajdonképpen még csak most fut be, tehát hogy mindenből a legkorszerűbbet, a legfrissebbet, és ezt olyan módon tesszük, hogy közben ezt a közszolgálati modellt is kiszolgáljuk, tehát hogy a jövő számára vesszük fel ezeket a koncerteket, amik például itt nálunk vannak, és tesszük is közzé a különböző felületeinken. Európa szerte teljesen egyedülállóak vagyunk abban, hogy van több olyan YouTube csatornánk, ahol teljesen ingyenesen tesszük hozzáférhetővé ilyen mennyiségben a különböző koncertjeinket. A mai hajógyár az ugyanaz, amit ugye múlt héten beszéltünk, az egyetlen rendhagyó dolog az a sok eladott jegy. Kipróbáljuk a 100 széket, mögött állnak az emberek, kíváncsi leszek, mennyire lesznek. Ki az infófőnök ma? Nekem a hajó egy ilyen alapvető pont. Szóval ezeken a székeken is 20 éve ülünk. Ezek indonéz tikva székek, tehát azért bírják így, mert ezek 100 év múlva is így fognak kinézni. Csomó helyszín sokat fejlődött, de ezt a fajta kulturális sokszínűséget és tartalmi és minőségi magas lécet, ezt szerintem egyik hely se ugrotta meg azóta, tehát szerintem ilyen pop, rock, jazz, nem tudom milyen műfajokban szerintem ez a legminőségibb helyszín még most is. Ledfalat elbontják ma? Ma 3x2-es színpad kint, vissza majd a helyére. Lesz 300 ember, 100 ülő,
200 mögötte áll. Nyitás pontos. Röviden ennyi a mai. Cső! Cső. Rozi a színpadmesterünk 14 éve. Még ilyen állapotban is bejön dolgozni. Egy öltöző, még egy öltöző, és itt készülnek a zenekarok a fellépésükre. Kényelmes fotelben, tükörben meg tudják nézni a sminkjüket. Most van egy zenekar, aki egy Szent Miklós képet szeretne az öltözőbe. És ugye az első 5 ilyen az azért feltűnik, de érdekes, de azért már a 122-nél már az van, hogy jó, Rozi, nyomtassál egyszerűen, hogy Szent Miklós képet is rak be az egyes öltözőbe. Volt olyan rider-igény, az egyébként egész gyakran előfordul, hogy szeretnének egy tál M&M's-t, de csak pirosat. De más kérések is befutnak, a rákos chipstől elkezdve a julienre vágott répáig, amit koncert előtt elrágna valaki, vagy gletschervíz. Továbbítjuk az étterem felé a catering kéréseket, ugye hány fő, ki a vegán, ki a milyen vegán, ki a csak vega, ki az, aki vega, de halat eszik, ilyen is van, nem sosem tudom, mi a neve. Honnan szerzünk rabbit, amikor kóser étel kell. Nem egy egyszerű rock klub lettünk, hanem valójában egy programvezérelt kultúrház, ahol mindig azt mondtam, hogy 168 órán át a miénk, ez egy héten, van benne rengeteg infrastruktúra, és az lenne az ideális, hogy minél tovább használjuk ezeket. Tehát nem csak abban az esti 3 órában, hanem minél többet. És hát ennek látjátok a eredményét. Az A38 remek hely arra, hogy oktassunk. Nem egy életszerű helyzeteket stimulálunk, hanem itt zajlik az élet. Ez teljesen egy üzleti alapokon nyugvó iskola. Egy államilag elismert bizonyítványt adunk a képzéseinken. Én azt mondom, hogy nagyon sallangmentes a képzési anyag. Az elmúlt 10 évben több mint 600 ember vett részt a képzéseinken. Most az A38 Akadémia bizonyítványosztója fog elkezdődni, és ezek a 3 képzés bizonyítványai, a hangosító, a koncertvilágosító és a livestream mozgóképgyártó bizonyítványok. Ebből ennél sokkal több van, de most csak ennyivel a kezemben, mert nem bírnám el az összeset egyszerre. Marosi Dániel, Jeles! Itt vagyunk az Orbárban, legújabb nevén Or Stúdióban. Itt rendezzük a kisebb koncerteket, ma is lesz 2, mindkettőt felvesszük. A hajó olyan, mint egy kifordított műterem. Tehát nincs meg a fala, de maguk a díszletek itt vannak. 13 olyan kiépített helyszíne van, ahonnan broadcast televíziós jelet tud eljuttatni a vezérlőbe. 2 párhuzamosan dolgozó televíziós vezérlőnk van, és ezen kívül van még 2 párhuzamosan dolgozni tudó online vezérlőnk, ahol streamelni lehet arra. Most van a beállás, ez nem csak a zenészeknek és a zenekarnak fontos, ilyenkor találjuk ki a kamerák pontos helyét, hogy hogyan veszük fel ezt a mai koncertet. A színpad mögötti motorbárban vagyunk, ami ilyenkor zenekari backstage-ként is funkcionál. Itt rendeztük be most az interjú helyszínt, amit hamarosan elkészítünk a zenekarra. Our vision of Hell will probably be
this, probably playing in the band for all eternity. Or other people watching, or watching other people play Tiger Lily songs for all eternity. Tribute bands. A tribute bands, one after another, endlessly bad, endlessly awful, playing the same songs over and over again, while we have to sit there. And we have to drink Baby Sham. Fél perc és kezdünk, jó munkát mindenkinek! Lola, jön a kettes kamerán, elkészülök, vigyázz! Jön a 6. Nem jön a 6. Bedobjátok középre a kanapéra létszőgelit, és akkor tudunk ilyen egész Még a 7-essel nem vagyok kibékülve ott a mikrofon takarással. Az egész munkám során azzal kellett szembesülnöm nagyon sokszor, főleg miután ugye a Trafó is elkezdett ilyesmit szervezni, a Műpa elkezdett olyan dolgokat szervezni, amiket mi is, tehát hogy mit jelent az, hogy egy magán kezdeményezés saját pénzből, saját rizikóra megszervezi mondjuk ugyanazt, mint egy állami pénzből, egy állami támogatással rendelkező intézmény tesz ajánlatot ugye arra, hogy ez mit jelent. Alig valahányszor jössz ki abból győztesen, abból az ajánlatból, amit ugyanarra a zenekarra tesztek. Simán vannak veszteséges estek vagy koncertek. Közel 500 programot bonyolítunk egy évben, és 200 000 jegyet biztos eladunk. Minden egyes booking, minden egyes koncert, az egy felelősség, ugyanis egyrészt anyagi felelősség, másrészt gagyit nem akar az ember csinálni, tehát ilyen artisztikus minőségi felelősség is van. Játszott egy John Cale, és alig voltak rajta. John Cale, én azt hittem világhírű, jóformán. Most a világhírűt úgy értsd, ugye, hogy az underground szcénába, de azért mégis. Sokszor alulmúlja magát az ember, azt kell, hogy mondjam. Többször, mint kéne. Benőjék nagyon figyelnek is egyébként a feltörekvő zenekaroknak a gondozására. Igazából sok-sok éve erről szól a tetőterasz. Tehát ugye, ami ilyen értelemben csak 400 fő, de ugye kisebb technikája is van, kisebb is a színpad, így nem is feltétlenül annyi pénzt kell kitermelnie, hogy rentábilis legyen, mint a koncertteremnek. És így ezért több zenekarnak tud lehetőséget adni, legyen az külföldi vagy magyar zenekar. Halott pénzkoncert is volt itt egyébként 400 főnek 2014-ben, vagy 500-nak, nem akarok butaságot mondani. És akkor 2 év múlva már őket se lehetett ugye elérni. Az én reszortom az A38 elektronikus zenei életének színesebbé tétele, és az összes elektronikus zenei program megszervezése. Az olyan elektronikus zenei programok, ahol DJ-k zenélnek, ezek egyre nagyobb teret kapnak. Az A38-on is, és egyébként a világ számos nagy fesztiváljain is, ha csak arra gondolunk, hogy a Sziget Fesztiválon egy vagy több olyan nap is van a nagy színpadon, ahol egy DJ produkció zárja az estét, akkor azt hiszem mindenki számára kijelöli, hogy merrefele tart ez az egész. Az elmúlt 8 évben körülbelül a programok 50%-a már elektronikus zenei program. Ez nyilván a nyári szezonnak is köszönhető, hiszen itt akkor párhuzamosan nagyon sok helyszínen tud egyszerre menni különböző elektronikus zenei program. Ha egy szórakozói közönség előregszik, akkor egyre kevesebb ember fog oda járni. Próbáljuk megszólítani a különböző szubkultúráknak
különböző korosztálybeli tagjait, legyen szó technóról, dubstepről, drum and bassről, akár psytrance-ről, vagy breakbeatről. Abban gondolom az én munkám egyik fő feladatát, hogy edukáljuk ezeket a fiatalokat olyan elektronikus zenei eseményekkel is, amelyek után sokkal nyitottabbak lesznek a nagyvilágra. Az utolsó nagy fejlesztés az A38 életében egyrészt, hogy a tetőterasz, a színpadját megcseréltük, és innen átkerüljön oda. Itt van az A38 harmadik hajója, ugye, ami tavaly érkezett ide. Körülbelül 100 tonnás Szerbiában épített hajótestről beszélünk újonnan. Egy újabb pályázat segítségével sikerült arra a gondolatra jutni, hogy ott kerüljön ki még egy újabb hajótest, ahova ki lehet menekülni, és a változások közé tartozott az is, hogy a szennyvíztartály az belekerült ebbe az új hajótestbe, ami az Orbár mögött volt, vagy előtt tulajdonképpen. Az Orbár az nagyobb tudott lenni, és át tudott alakulni. 11 év után a kiállítótér, mint kiállítóhely megszűnt, és a Petőfi Rádió részére tulajdonképpen 3 stúdióteret alakítottunk ki belőle. A játszóhelyénk száma nem csökkent, ugye van ez a nagy terem, az Orr stúdió is ez, és gyakorlatilag ebbe olyan összesen 1300 ember elfér. Ez a rádiónak a szerkesztősége. Szevasztok, jó munkát! Köszönöm. Sziasztok! Itt, ahogy bemegyünk, ez már a hangszigetelt rész. Itt van a rádió hangmérnöki állás, a live stúdió, mögötte van az előkészítő stúdió. Itt van az, hogy tilos a bemenet, éppen adás van, bent megy az élő rádióműsor. Szóval ez az online stúdió, amelyik egy 3-as felhasználású terület, mert rádióműsort, online stream felvételek, illetve televíziós műsor felvételek is készülnek itt. Gumibakokon áll ez a belső tér, amely teljes mértékben hangszigetelt és megfelel a broadcast rádióadások követelményeinek. Ez az ajtó a zenekarnak fontos, mert közvetlenül a színpadra be tudják vinni innen a hangszeréket, ez a kettő pedig a közönségnek az előadás után erre is tud távozni, lehetőséget ad a menekülésre is, amire szerencsére 20 év alatt nem volt szükség. 100 év garanciával építették, tehát már 80 még van hátra, ennek meg még akkor majdnem 100. Úgyhogy a jövő fényes, csak meg kell tölteni tartalommal. Az induláskor az A38 az egy generációs élmény volt. Annak az élménye, hogy a kőépületeken, a régi struktúrákon kívül is lehetséges létrehozni új intézményeket, új működési modelleket, tehát az én életemben ez egy nagyszerű pillanat volt. Nyilván eltelt 20 év, és most már nem pontosan ugyanaz az élmény fűződik a hajóhoz, de nekem mindenképpen az, hogy vízen van, és bár statikusan áll, de mégis halad. Minden téboly ellenére, meg minden ilyen hajmeresztő kormányfordítás ellenére. Attila azt hiszem egy csomó esetben bebizonyítja, hogy az áramlatot terelhetjük. Van egy vicc, ami egyszerre univerzális és nagyon jól leírja a hajó létrejöttét és létezését is. Bemegy a törpe a cirkuszigazgatóhoz, kopogtat az ajtón, belép, igazgató úr, van egy világszámom. Na, halljuk. Nagyon egyszerű az egész, kimegyek a porondra, önök a fejemre ejtenek egy 10 mázsás betontömböt, és túlélem. Eljön a nap, kimegy a törpe a porondra, fejére ejtik a 10 mázsás
betontömböt, hát természetesen jön az ambulancia, kórház, 1 év lélegeztetőkészülék, 1 év kóma, 3 év rehabilitáció, de 5 év múlva kopogtatnak a cirkuszigazgató ajtaján. Belép a törpe, és csak ennyit mond. Voilà! Vajon mit hoz a jövő? Vajon meddig lesz hajó? Egy ilyen bizonytalan, háborús időben ki tudja. Mivel nekünk az élet örömünk forrása, mindent meg fogunk tenni, hogy még nagyon sokáig legyen, és jó legyen. Tartsanak velünk! Viszontlátásra!